Tisztelettel köszöntöm a BIA TV stúdióban Kocsis Józsefet, helyi vállalkozó, civil, lokálpatrióta és június 9-e óta a városnak a megválasztott új polgármestere. Köszöntöm a stúdióban. Köszönöm. Elárulhatom azt, hogy szeptember végén vagyunk, a őszi napforduló táján vagyunk, közeledve Szent Mihály napjához. Eltelt pár hónap június óta. Hogyan telt el ez az átmeneti időszak gondolom vízválasztó az életében? Köszönöm szépen, én is köszöntök mindenkit. Hát igen, ez mindenféleképpen egy nagy fordulat volt az én életemben is, de azt gondolom, hogy a társaim, a csapatom tagjainak az életében is. Hát a nyáron rengeteget dolgoztunk, nagyon készülünk erre a munkára, ami vár ránk. A választások ráadásul az ilyen mértékű, mondjuk az, hogy megnyerése a választásoknak egy nagyon nagy felelősséget is, egy nagyon nagy bizalmat, de ugyanakkor egy nagyon nagy felelősséget is ró a vállunkra, és a nyár azzal telt el, hogy megpróbáljunk felkészülni erre a feladatra, próbáljuk magunkból kihozni a legjobbat, és próbálunk tanulni, megismerkedni azokkal a részletekkel, amikkel még nem vagyunk tisztában, és valami olyan irányban elindítani ezt a várost, amiben mi hiszünk. Honnan érkezett most a mai napon? Hát már egészen konkrétan az Istvánnál, a Tarján Istvánnál voltam benn, most már megkezdődött ez az átadás, átvételi folyamat. Hál' Istennek azért itt Biatorbágyon ez sokkal jobban működik talán, mint országosan, tehát itt a választások óta be vagyunk vonva már a munkában, a döntések előkészítésében, ebben partner teljes mértékben a jelenlegi városvezetés. Ezt köszönöm is nekik egyébként, tehát azt gondolom, hogy ez így teljesen korrekt és jó. Most mai nap is már egyébként ott voltam benne, és próbáltuk a folyamatban lévő ügyeket átbeszélni. Külterületiként így mondom, hiszen Kutya egy egyesületnek az elnöke, úgy mondom biaiként csöppent bele egy ekkora település, egy 15 000-es településnek az életébe. Nagy feladatnak látszik? Kicsit nagyobban teszem fel a kérdést. Hát mindenképpen. Tehát ezt nem lehet rá azt mondani, hogy hát semmi. Ez egy nagyon nagy feladat, felelősségteljes feladat. Próbálunk megfelelni mindenféle szempontból. Szerintem induljunk el egy dátummal, 1963-ban vagyunk, amit elárulok, hogy én 2 évvel idősebb vagyok a 60-as években, 61-es évjárat. 1963-ban vagyunk, annyit tudok, hogy akkor született. Nekem ez Kennedy éve. Hát és Martin Luther Kingnek a híres mondata ekkor hangzott el. Hol született már? Hát Budapesten születtem, akkoriban azért az otthonszüléseket annyira nem preferálták, úgyhogy Budapesten születtem a 12. kerületben, de Biatorbágyiként, tehát innen ment be édesanyám szülni, és utána ide is hoztak haza, mint pici csecsemő. Az első pár év akkor az a Torbágyi, kicsit frajdi elszólás, biai részen telt el, merre felé? Hát a szülői házam az a Nagy utcában volt. Akkoriban ugye még nem nagyon voltak ilyen bölcsöde, ugye az talán egyáltalán nem, és a szülőknek se volt még ilyen gyers, meg gyed, meg ilyenek, és akkor viszonylag hamar el kellett menni dolgozni. Úgyhogy mi pici gyerekek, ugye az unokatestvéreimmel, családban lévő pici gyerekekkel a tóparton, a Vörösmarty utcában lakott egy nagypapámnak egy testvére, és mi hozzá voltunk ilyen 5-ösével, 6-osával, valamikor 8-an is voltunk ott nála, ilyen fél óvoda, fél bölcsöde, hogy belettünk oda passzírozva, és akkor onnan oda vittek reggel, onnan vittek haza, úgyhogy gyakorlatilag nekem az a biai rész, a Halastó környéke pici gyerekkorom óta közel áll hozzám, de természetesen az egész települést nagyon szeret. Óvodát, iskolát láttam, általános iskolát, hogy Bián milyen iskolai élmények voltak? Milyen tanuló volt? Hát nem, persze nyugodtan. Hát olyan, ilyen, mondjuk úgy, hogy ilyen 4-es, 4-2, 4-3, 4-es alatt sose voltam, de kitűnősebb voltam sose. Hát igazi rossz gyerek voltam egyébként, tehát a magatartásom az mindig 3-as volt, oroszból mindig csak 2-es, 3-ason volt, de a többi az úgy többé-kevésbé úgy a helyén volt. Hát óvodába a Bajcsi Zsirinszky utcába jártam, úgyhogy sok olyan barátom, ismerősöm van még
hál' Istennek sokan élnek is közülük, akikkel együtt jártunk. Az a tóparti rész, azt gondolom, az a gyermekkor volt. Hát igen, így van. Volt egy korábbi beszélgetőtárs, sajnos már nincs köztünk Elemel Gáspár, Lazi bácsi, ő is ezt a biai részt mondta, hogy ott nőttek fel, a nádas részen nőttek fel, oda jártak a tóhoz fürödni, meg rosszalkodni is. Volt egy a Messzesnek nevezett rész, ahol ugye ilyen fehér mészszer, valami nem tudom miért volt az ott ilyen fehér mészszer ott ki partoldal, de ott nem volt nádas ház, csak ott be lehetett menni. Az ilyen találkozási pont is volt, akik mentek le a tóra, akkor találkozunk a Messzesnél. De hát, úgyhogy, hát aztán én később a szüleim elváltak, és akkor én felköltöztem a nagyszüleimhez, az édesanyámmal, ők pedig itt a régi tüzép mellett laktak, tehát itt a vasúti nyomvonal mellett. Nem hiszem, hogy egy 12-13 éves gyerek azért nagyon tudja azt, hogy ő hova akar menni középiskolába. Hát nem, ez hova mentél, hova kellett menni, vagy végül is a világ egy kicsit irányítja az Hát ez így van. Akkor ugye nagyon nagy divat volt ez az autószerelés, tehát hogy akkor mindenki autószerelő akart lenni, ugye hát akkor még a 100-as Skodák időszaka, meg a Warburgok időszaka volt, és ugye hát akkor engem is egy ilyen, hát részben presszionáltak, részben talán kevésbé is, hogy akkor elkerültem Székesfehérre. Volt érdeklődésed is a kocsik iránt? Hát ugye általában minden ilyen gyereknek úgy szerelgettük, a kis Riga, meg Verhovina, meg nem tudom milyen kis motorok voltak akkor, ugye, persze úgy szerelgettük őket, de hát autóhoz mikor jutottunk hozzá, egy autót is a közel, persze voltak azért már, tehát, de azért az, hogy egy gyereket oda engedjenek, hogy szerelgessen autót, azért az annyira nem volt jellemző, de persze volt azért ilyen kis műszaki érdeklődése az embernek, és így kerültem el Székesfehérvárra egy közlekedésgépészeti szakközépiskolába. Budapesten jött szóba inkább Székesfehérvár, valami szándékos választás? Hát ez inkább a szüleimnek a választása volt. Igen. Úgyhogy részben érthető is talán. És ez kollégium is volt akkor? Persze, kollégium volt, igen, úgyhogy ilyen 14-15 évesen ugye már elkerültem úgymond a családi oltalom alól, vagy a családi fészekből egy kollégiumba, ami mondjuk egy tiszta fiú kollégium volt, a maga jó és rossz oldalával. Kemény volt a fegyelem? Hát nem is tudom. Részben igen, részben nem. Annyiban igen, hogy többieknek igen, de volt egy ilyen... Ez a 70-es évek. Ez a 78, 79-ben, így van. Hát akkor úgy próbáltak még minket fegyelmezni, de hát ugye akkor már kezdődött az embernek ez a lázadó korszaka, ez a 14-től ugye 16-18 éves koráig, hogy akkor azért, és ott mit tudom én, van 300 fiúgyerek, ott azért azt nehéz kordánban tartani. És hál' Istennek nekünk olyan tanáraink voltak már a kollégiumban, akik úgy hagytak minket kibontakozni. Persze próbáltak ott eleinte még az elsősöket, a kisebbeket még, de utána viszonylag hagytak bennünket. Tényleg most nem azt mondom a szabadon élni, de bizonyos korlátok között azért kikapcsolódás sportban mi volt esetleg? Hát hogyne, Fehérváron akkor egy nagyon élénk jazz élet volt egyébként. Akkor volt a Videótonnak egy ilyen Interjazz Fesztivál nevű programsorozata. Akkor a zene? Így van, ilyen például az a zene, de hát akkor Fehérvárnak volt 2 NB1-es foci csapata is, a Videóton meg a MÁV. MÁV előre, így van. Tehát azért Fehérvár akkoriban, gondolom most is, de most annyira nem vagyok vele képbe, akkor egy nagyon-nagyon aktív, vagy egy színes kisváros volt, a maga régi, jellegzetes kis szűk utcáival, de ugyanakkor megvoltak a lakótelepei is. Úgyhogy szerettem is egyébként, és szerintem nyugodtan mondhatom azt, hogy mindenki, aki ott volt, az szeretett oda Szakmát járni. Szereztél, érettségi gondolom. Igen. Mit adott a Hát azért a középiskolában már nem voltam jó tanuló. Úgy tudom, hogy mondtam, ez a lázadókor, ugye azért az kihozza az emberből, hogy azért minden fontosabb, mint a tanulás. Ezzel kapcsolatban majd később mondok is valamit, ugye a matematikából nagyon-nagyon elég gyenge voltam, és mivel nem volt jó a bizonyítványom, ugye akkoriban azért egy egyetemre, főiskolára elmenni, ott az elég komoly követelmények voltak, tehát felvételi követelmények voltak. Az én, mondjuk úgy, hogy az én bizonyítványommal gyakorlatilag semmi esélyem nem volt, így aztán elmentem dolgozni, mint minden biatorbágyi, akkori ipari szerelvény és gépgyárba,
ugye, ami itt volt az ISG-nek. ISG. Így van, ugye, hát azért mondom, hogy nagyon sok biatorbágyi dolgozott ott. Mi családunkban is volt ISG-s. Itt szerintem lassan nem is tudom, hogy ki nem volt ISG-s. Na igen, tényleg így van, hogy nagyon sokan hány dolgoztak. Hát én ott 1 évet dolgoztam autószerelőként, hát aztán akkor is még tartott ez a lázadó korszakom, és nem nagyon volt. Ugye az már viszont egy ott már komolyabb fegyelem volt. Tehát ott már ugye reggel 6 órakor megszólalt a kürt, addigra már ugye be kellett, ott blokkolni kellett, meg és akkor délután 2-kor megszólalt, akkor lehetett csak kijönni, tehát az már egy kicsit ilyen, az már egy eléggé kötött munkahely volt. Attól függetlenül én szerettem nagyon, mert az embereknek a hozzáállása volt nagyon jó, tehát azt nagyon szerettem. Más korszak is volt. Más korszak volt, persze, hát hogyne. Ott azért, ott mindenki, tehát majdnem a korcsoporttól függetlenül, meg talán még a munkakörtől függetlenül is, hogy mindenki szinte barátként tekintett a másikra. Hiába, mondjuk ez egy ilyen viszonylag nagy gyár volt, tehát ott több százan dolgoztak, vagy talán több ezren is, és ennek ellenére nem volt olyan, hogy bement az ember egy irodába, egy műhelybe, és hogy ott megkérdezték volna, hogy mit keresel itt, vagy miért nem vagy a munkahelyen. Tehát egy nagyon családi hangulat volt, és ez jó volt. Érettségi szakmaszerzés utána katonaság, vagy még nem? Nem, még akkor utána mivel ez a kötöttséget azért ugye 80-as évek elején járunk, ugye akkor voltak itt a különböző rockfesztiválok időszaka, különböző ilyen korszakok, olyan korszakok, zenei korszakok, amik aztán hoztak egy divatot magával, ami hozott mondjuk egy viselkedési kultúrát, és akkor az emberek már kezdtek egy kicsit úgy, talán szabadabban gondolkodni, szabadabban látni, nem is tudom, hogy fogalmazzak. És akkor és akkor én is akkor... Ez már a 80-as évek. Ez 80-as évek eleje. Hát eleje még inkább 83, 84, 82, 83, 84. Alkalmaz az Edda indulása időszak. Így van, akkor még a piramis időszaka, a Várkertben, vagy nem Várkert volt, hanem akkor a Ifi Park volt. Igen. Bizonyig akkor volt, mit tudom én, a Fekete Bárány Fesztivál, a Hajógyári szigeten, és stb. Ezek a klasszikus, ma már azt mondjuk, hogy klasszikus dolgok. És hát persze, hogy az ember fiatalon, 20 évesen nagyon fontos dolog volt az, hogy az ember este bulizzon, ide menjen, oda menjen, barátaival összejöjjön, de az, hogy reggel 6 órára beérjen egy munkahelyre, az mondjuk az már kevésbé volt fontos. A lakóhely felé megyek, Bia felé, és a Kutyahegy felé, az mikor? Hát én nekem már... Nem, hát ez utána köpen megnősültem, született 2 gyermekem, akkor albérletben lakosgattam különböző helyeken, és akkor utána építettem itt Biatorbágyon egy házat. Aztán közben volt családi változás, és kicsit amikor beindult ez a nagyvárosiasodás, akkor én már nem éreztem azt a falusi feelinget, fogalmazzak így, amiben én felnőttem. Ugye amikor én még pici gyerek voltam, akkor a nagy utcában még a lovaskocsik hátulján csimpaszkodtunk, és akkor úgy utaztunk, a kocsis ostorral ütötte a kezünket, hogy engedjünk, vagy szálljunk már le a lovaskocsiról. Úgyhogy, és nekem már akkor kezdett egy kicsit a forgalomnövekedés, a városnak ez a bővülése, ami talán azóta se állt meg, de mondjuk akkor még nyilván sokkal kisebb mértékű volt, mint a 2000-es években. És illetve ez volt az, ami nekem inkább arra ösztönzött, hogy kimenjek külterületre, így van. De akkor nagyon sok biatorbágyi, vagy ilyen régi biatorbágyi hívjuk így, én nem szeretem ezt, hogy beköltöző, meg nem beköltöző. Nagyon sok régi biatorbágyi kiköltözött akkor például Pecatóhoz, Katalinhegyre, még talán a többi külterületre. Felsőfokú tanulmányok. Igen. Meg hát már azért már itt vagyunk Kutyahegyen, de meg hát végül is a gépészmérnöki, jól mondom? Nem, hát én még felső vízmérnöknél dolgoztam, akkor beiratkoztam egy pénzügyi főiskolára, igen, és ott elvégeztem egy felsőfokú pénzügyi végzettséget. Belső ellenőr voltam a vízműveknél, és egy teljesen véletlenül kerültem el onnan egyébként, úgyhogy, illetve nem véletlenül, mert én gondoltam úgy, hogy akkor volt egy új igazgató,
és ugye folyamatosan vette fel az új embereket. Ez már a 2000-es éveknek nagyon az eleje, 90-es évek második vége felé, 2000-es évek eleje, amikor már akkor kezdett egy kicsit, hogy mondjam, értéke vagy elterjedni, értéke lenni a diplomának. Illetve előtte is volt már értéke, csak akkor jobban kezdett egy kicsit úgy elterjedni, inkább az, hogy ez a jó kifejezés rá, hogy inkább elvárás volt a diploma a különböző munkakörökbe, és egyre másra vették fel a fiatal egyetemet, főiskolát végzett fiatalokat, és elég lényegesen magasabb fizetésért, mint azok, akik esetleg már évek, évtizedek óta ott dolgoztak. És nyilván az a régiek, azok ugye mindenki háborgott, hogy miért van az, hogy most fölkerül valaki, vagy ide kerül egy főiskola egyetemről, semmit nem tud még a vízművekről, és akkor dupla annyi fizetést kap mondjuk, mint egy régi ott dolgozó. És az volt a véleménye akkor az akkori igazgatónak, hogy aki ennyire is hajlandó itt dolgozni, akkor az miért adjon többet? A fiatalok, a firdismások, azok meg csak ennyire hajlandók eljönni dolgozni. Úgyhogy akkor mondom, jó, hát ha ez így van, akkor én inkább onnan eljövök. És akkor így jöttem el a vízművektől, akkor kezdtem el megalakítani egy ilyen gépészcéget. Hát ott a vízműveknél már elég sok ilyen... Ekkor indult el a vállalkozó oldalad. Igen, ugye a vízműveknél ott azért ezekkel a műszaki dolgokkal már ott az ember kapcsolatban volt, illetve hogy volt még egy műszaki végzettségem is, tehát úgy kicsit azért úgy éreztem erre affinitást, hogy ezekkel ilyen épületgépészeti dolgokkal foglalkozzam. Fűtési rendszereket is láttam, igen, életrajzodban. Igen, hát és akkor megalakítottam ezt egy céget, egy volt vízműves barátommal ketten, és ilyen elég komoly beruházásokat csináltunk, tehát ilyen komplett uszodát Szentendrén, a vizes 8-as uszodától kezdve kollégiumokat, csarnokokat, parkolóházakat, lakóparkok tömkelegét, tehát nagyon, nagyon komoly munkáink voltak. Közben meg úgy voltam, hogy ha már csinálom, akkor már legyen hozzá végzettségem, és így iratkoztam be Debreceni Egyetemnek a gépészmérnöki karára, és akkor az Debrecenbe végeztem a gépészmérnöki végzettséget. Ez hányban volt? 11-be végeztem. Hát akkor már nem mondták is a csoporttársaim, hogy már korengedménnyel kapom meg a diplomát, a gépészmérnöki diplomát, de... Jó pap volt itt tanul. Tessék? Jó pap volt Ez tanul. Így van, és én szerettem is csinálni, úgyhogy tényleg teljesen jó volt az így. Úgyhogy nagyjából így alakult ez a... Itt vagy Biatorbágyon, és mellette pedig van egy civil VNL. Ez hogy alakult ki? Hát ez az követően alakult, az követően lett így, hogy kiköltöztem a Kutyahegyre, igen. Tehát azt tudni kell, hogy a Kutyahegy, Kutyahegyen van, Biatorbágy talán egyik legrégebbi civil egyesülete, ilyen érdekvédelmi külterületi civil egyesülete. Az 2003-ban alakult meg a Kutyahegyi Egyesület, és hát mikor én kiköltöztem 2010-es évek elején, 13-14 környékén, 14 inkább, akkor már a régi öregek, tehát akik 2003-ban megalakították az egyesületet, addigra kiöregedtek. És ugye elfogyott a lendület, elfogyott az akarat, és akkor tudni kell ezekről a külterületekről, hogy ott nagyon sok múlik az állandó munkára. Én csak ugye, mert pont arra kérdeztél rá, hogy milyen, hogy jött ez a civil dolog. Tehát ott állandóan munka van, tehát ugye ott az utak minősége, a zöld területnek, tehát nincs levágva rendesen az ág, akkor egy év alatt benövi az utat. Tehát, hogyha járni akarunk, akkor le kell vágni a zöldet. És mivel akkor az régi öregek, azok most már úgy kezdtek úgy leállni, egyre kevesebbet tettek, így az akkori fiatalokkal újra élesztettük ezt az egyesületet, és akkor így kerültem a Kutyahegy Egyesületnek az élére, úgymond, és az gyakorlatilag most már 6-8 éve csináljuk ezt a barátaimmal, a szűkebb és tágabb barátaimmal. Hál' Istennek egy jó kis közösséget sikerült összehozni, ami most a mai napig is nagyon aktív. 2 fiad van, azt mondtad. Igen. Azok is itt, ők is itt élnek. Igen. Hát most már a nagyobbik fiam, ő
Foglalkozásokat kérdezhetem? Persze, az egyetemen tanít, most PhD-zott, meg habilitált, meg mit tudom én, tehát elég komoly. Az kisebbik fiam meg szintén, meg hál' Istennek ő meg inkább az én nyomdokaimba Hát az egyik lépett. műszaki, a másik... Inkább humán, igen. Ő pedig szintén gépészmérnök, minőségbiztosítási mérnökként végzett, és ő is egy az Ivan is. Érzem benned ezt a kettősséget, ezt a humán és a műszakit, mert valamelyik egyik közösség oldalt lévő egyik ilyen belsidézetek voltak talán, azt hiszem. Tehát valahogy az irodalom felé van valami vonzódás, hogy jól mondom? Hát igen, ez tényleg így van egyébként, nagyon szeretem Ady Endrét, József Attilát, úgyhogy tényleg szeretem a verseket. Fiatalabb koromban rengeteget olvastam, most már sajnos az időm az kicsit korlátozott, de most is gyűjtöm azokat a könyveket, amit ha lesz időm, akkor el kell, hogy olvassam. Mennyi időt lesz? Hát igen, most a következő 1-2 év vagy pár évben nem biztos, hogy sok időm lesz. Fogalmaztunk, igen, de mindenképpen ez szeretem. Mindenkit az foglalkoztat, azt gondolom, hogy mi lesz előttünk következő években. Az, hogy mi van mögöttünk, az már tény. Merre felé halad ez a város, merre felé, és most már a pálca kezetben van, merre felé akarod terelni a várost? Hát most egy kicsit ilyen, azt mondom, ilyen idealisztikus vagyok, vagy ilyen idealista vagyok, és én azt szeretném, hogy ugye én itt nőttem fel. Itt voltam pici gyerek, fiatal, itt volt az első szerelmem, és a többi, ami minden, és ez engem ide köt ehhez a városhoz. Ezért nekem egy elég erős elkötelezettségem van a város iránt, és én valahogy azt szeretném, hogy ha minden ember, aki itt él, most azért mondom, egy kicsit idealista szemlélet ez, hogy minden ember, aki itt él, hogy ezeket élje meg, és ő is érezze azt Biatorbággyal kapcsolatban, amit mondjuk én érzek, vagy amit már nagyon sok biatorbágyi egyébként rajtam kívül is érez. Ehhez viszont talán nem is biztos, hogy az kell, hogy hogy tovább növekedjen ez a város, hanem az, hogy minőségben változzon meg, hogy találja meg mindenki azokat az emberi kapcsolatokat, amik aztán tényleg egy életre emlékezetesek is, egy életre őket ide kötik. Azt érzem a programotokban, nem a kampány része, hogy egy zöld gondolkodás van, környezetvédő gondolkodás van erőteljes, ami megjelenik nálatok. Csak hát jönnek majd a szürke mindennapok, amikor föl kell vállalni egy beruházást, ami nem biztos, hogy tetszik valakinek. Azt szokták mondani, hogy ide bármit építsenek, csak ne az én kerítésem mellé. Hát ezzel kell szembesülni. Ezt hogy tudjátok majd ezt a zöld gondolkodást képviselni a későbbiekben? Hát azt tudni kell, hogy a mi egyesületünknek a magja, hogy úgy mondjam, vagy legalábbis egy nagyon erős alapköve, vagy alappillére a tájvédőkör, a Biatorbágyi tájvédőkör, akik azért most már 20x éve foglalkoznak Biatorbágyon a környezetvédelemmel, tájvédelemmel. Most ezt nyilván mi se szeretnénk, ezt mi is fel akarjuk vállalni, illetve teljes mértékben, mert teljes messzélességgel kiállni emellett a program mellett. Ugyanakkor ez valóban ezek a kérdések fel fognak merülni, amikor oda kerülünk. Ugyanakkor azt gondoljuk, hogy itt nincsen feloldhatatlan ellentét. Ránézek a statisztikára, akkor azt látom, hogy amit nem is gondoltam volna, hogy Törökbányt lakossága már kevesebb, mint Biatorbágy. Itt 15 000 fölött van Biatorbágy, 14.700 táján van Törökbálint. Tehát mennyiségben már utolértük Törökbálintot, és sokszor hangzik el, hogy Biatorbágy megtelt, környező települések megteltek. Én azt gondolom, és ez nem úgy gondolom, hogy mindenképpen föl kell tennem ezt a kérdést neked, hogy megtelt Biatorbágy, vagy az infrastruktúra nem bírja a további bővülést? Hát
Mi nem gondolom. Én és azt gondolom, hogy a csapatomnak a nagy része is nem gondoljuk azt, hogy megtelt. Illetve mi úgy látjuk, hogy Biatorbágyon még jelentős beépítetlen területek vannak, akár lakóövezetekben. Itt gondolhatunk a 3-as ütemre, ahol még gyakorlatilag egy 150 telek nincs beépítve, de beszélhetünk a régi település részről, ahol még viszonylag nagy telkek, kertvégek vannak például, ahol nagy területek vannak, és sajnos a jelenlegi szabályozás szerint ezek beépíthetőek. Most azért mondom, hogy sajnos, mert ezeket ugye a szabályozást megmódosítani azért az nem annyira egyszerű, az egy költséges történet. Gondolkodunk rajta, próbáljuk is ezt majd megoldani, de hát majd meglátjuk, hogy ez milyen sikerrel. Külterületeknek. Ja. Bocsánat, meg befejezem a gondolatot. Tehát én azt gondolom, hogy Biatorbágy nem telt még meg, viszont teljesen egyetértek veled azzal, amit mondtál, hogy az intézményi háttér és az infrastruktúra van borzasztó módon elmaradva. A 30-as években, az 1930-as években, a 30-as évek elején egész Magyarországon kb. 20 000 autó volt, egész Magyarországon. Ehhez képest csak Biatorbágyon most ilyen 14-15 000 autó közlekedik, és ha megnézzük egy 30-as évekbeli térképet, Biatorbágyon gyakorlatilag majdnem ugyanannyi kijárat és bejárat volt, mint amennyi most van. Tehát akkor is volt egy út. Egyek Sorskút irányába, Herceghalom irányába, és Budapesti Páty, és Budapest irányába. Tehát gyakorlatilag az úthálózat az alig-alig fejlődött, miközben mondom, csak Biatorbágyon mondjuk fel annyi autó van, mint a 30-as években egész Magyarországon. Tehát, és itt beszélhetünk az intézményekről is. Ugye most az utóbbi években, hál' Istennek a intézmények azért elég szépen bővültek, itt az iskolákra, óvodákra gondolok. Ezek a jelenlegi lakosságszámnak talán el is tudják látni a jelenlegi lakosságszámot. De mivel beszéltünk arról, hogy még jelentős beépítetlen terület van, ami sajnos még lakosságszám növekedést fog okozni, ezért ezeket is nagy valószínűséggel majd még fejleszteni kell. És még egy nagyon nagy probléma pedig a szolgáltatásoknak a hiánya, illetve nem jó elhelyezkedése. Ha belegondolunk, Biatorbágyon aki bevásárolni, vagy szeretne bevásárolni, az gyakorlatilag a CBA, vagy a Százas út. Kastély ABC-ban. Hát igen, ott igen, de azok már... Helye, igen. Áruház, azon túl így van, tehát, és igen, illetve illetve a meglévő intézményeknek az elhelyezése még, ami nagyon nagy probléma. Gyakorlatilag a nagy utcai részre van felfűzve a Biatorbágy óvoda és iskola kapacitásának, hogy én csúnya szót mondjak erre a dologra, egy jelentős része. Tehát a Biatorbágy zsúfoltsági érzetét, azt gyakorlatilag saját magunk generáljuk azzal, hogy a gyerekeket a iskolába visszük, bevásárolni megyünk, és mivel ezek viszonylag az elhelyezkedésükből kiindulva, sajnos csak autóval lehet ezeket szinte a városban megtenni, mert azért távolságok már vannak, 3-4 kilométeres távolságok vannak már mondjuk egy nyugati lakópark is egy iskola között, vagy egy Rákóczi utca és egy CBA között, tehát azért már azt nem lehet gyalogsétálva akár napi szinten megtenni. Fiatal csapat van mögötted így mondom a képviselőtestületben. Gondolom már úgy fejben, meg az ő fejükben is már azok a területek azért már felparcálozottak, hogy milyen irányba akarnak elindulni. Ahogy látom, új irányba próbálod terelni majd a települést. Hát, itt azt fogalmaztad, az újságot olvasom éppen a körképet. Hogyan tudnád ezt összefoglalni röviden? Milyen ez az új irány, mi lesz? Hát az elmúlt városvezetéseknek mindenkinek megvolt a maga, mondjuk úgy, hogy nagyon fajsúlyos problémája. Ugye annak idején a Palovics Lajos féle városvezetésnek, Palovics polgármester úr irányítása alatt ott egy
egy rendszerváltást követő beszűkült világot kellett egy kicsit kitágítania valamilyen formába. Az őket következő az Istvánéknak pedig ez a kicsit megnövekedett, kicsit kitágult városnak az intézményi hátterének a felépítése, biztosítása volt talán az egyik legnagyobb feladatuk. Azt gondolom, hogy mind a ketten sikeresek voltak a maguk módján. Persze lehet itt hibákat találni, meg kritizálni, de alapjában véve azt gondolom, hogy sikeresen a saját programjukat úgymond sikeresen valósították meg. Most nekünk talán inkább az itt élő, a Biatorbágyi, a régi és az új biatorbágyiaknak az életminőségén kellene, vagy próbálunk változtatni, és akár itt beszélhetünk a városi lakóktól kezdve a külterületiekről is, és ez nem csak egy fizikai életminőségről beszélek, hanem egy szellemi minőségről is. Tehát itt a közösségépítésre, a kultúrára, a szellemi igényeknek a kielégítésére kell, vagy szeretnénk lényegesen nagyobb hangsúlyt fektetni, mint ami eddig volt. És hozzáteszem, hogy ez nem kritika szinte, tehát nem kritika akar lenni, hogy nekik megvolt a maguk feladata, ami bizony, és ahhoz, hogy mi a miénket, a mi céljainkat el tudjuk érni, ahhoz kellett az, hogy ők az ő feladatukat, hogy úgy mondjam, sikeresen végre vigyék. Tehát nem beszélhetünk itt minőségi kultúrai fejlesztésről például, vagy fejlődésről, vagy akár a külterületi fejlődésről, ha nem lennének meg az iskolák, nem lenne óvoda, ha még mindig konténerbe járnának a gyerekek, akkor tehát mindenképpen az ő munkájuk is kellett ahhoz, hogy mi ezt megpróbáljuk továbbvinni és továbbfejleszteni. Van egy bizottság, a önkormányzatnak az Értéktárbizottság. Azt gondolom, hogy azért a értékek a listázásában óriási szerepe lesz a jövőben is. Mert azért itt a múltunkat azt gondolom, hogy még nem igazából térképeztük föl. Múlt, jelen, viszont a jövő ti vagytok. Köszönöm szépen a beszélgetést. Azt szoktam mondani, hogy találkozunk még egy év múlva. Itt voltak képviselők, akiknek mondtam, hogy az első, tehát a ciklus időszak első éve után egy rövid beszámolót mondjanak el. Azt gondolom, hogy médiaterén más lehetőségek is vannak Biatorbágyon. Mi egy életpálya interjúban szerettünk volna téged megszólaltatni. Remélhetőleg sikerült. Ezt egyébként az Értéktárbizottság egyik tagjával beszélgettem, a korábbi interjúkat, más interjúkkal együtt egy ilyen digitális értéktárba szeretné helyezni, hogy legyen egy elérhető, mindenki számára elérhető interjúsorozat, beszélgetések, amelyek végül is filmanyagban tükrözik azt, hogy milyen volt a mai nap, milyen volt 5 éve, milyen volt 15 éve. Sajnos többen nincsenek köztünk, akivel beszélgettünk, viszont ami fontos, a mai napnak a célja, azt gondolom, a jövő, ami miatt hívtunk ide, és köszönjük szépen a beszélgetést. Én köszönöm szépen, hogy meghívtatok. Köszönöm szépen.